1984. november 27-e volt az a nap, amely egy ifjú pap mennyei születésnapja lett. Gazdag programok tervével teli napját, mint az egyház felszentelt papja, a keddi zsolozsma reggeli laudes himnuszának szavaival kezdte. Várt hajnalat hírt már nekünk, a nap dárdája szúr felénk, mindent aranyba önt a fény, s a föld színes ruhákat ölt. Minden napnál nagyobb napunk, örökre éltető erőnk. Fogadd el, Krisztus, életünk, hadd élvezzünk mi tégedet. Add, hogy a fény szülöttei így éljünk munkás életet, atyánknak bő kegyelmeit, mutassa meg jó életünk. Kegyes királyunk, Krisztusunk, dícsér atyáddal énekünk, s szent lelkednek is egy azon dalt zengünk mindörökre majd. Nem tudta, hisz nem ismerjük sem a napot, sem az órát. Ő sem tudhatta, hogy estére beteljesül hő reményének vágya. Legalábbis reményünk szerint számára valóság lett a 42. zsoltár óhajtása: lelkem szomjazik az Isten után, az élő Isten után, mikor mehetek már, hogy lássam Istenem arcát? Valahányszor imádkozta ezt a zsoltárt, bizonyára mindig szíve mélyéről fakadt. Vágyott Isten után, mert ebben az embertelenül emberi világban életének ez a vágy adott értelmet. Földi élete utolsó napjának programjában a kecskeméti piarista család találkozója szerepelt. A számára oly drága alma mater meglátogatása. A közös szentmise lelki felüdülése után fogytak a kilométerek Trabantjának kerekei alatt. Közben ajkai morzsolgatták a rózsafűzér ima szavait, mint ahogyan az általában szokta vezetés közben. Vagy annak az imának fohászai járhattak az eszébe, mely imát oly sokszor elmondott, mielőtt gépkocsiba ült. Uram, kérlek, adj biztos kezet és éber szemet, hogy senki kárára ne fussak be mérföldeket. Te adsz életet, a te jogod a sír, a vég, add, hogy ne zúzzam össze senki életét. És védd meg társaim, akik itt jönnek velem. Baj, rémület, kín ne érje őket. Istenem, taníts, hogy vezessek előzékenyen, hibátlanul, hogy kocsim szolgáljon rászorulót. Add, Uram, a világ szépségét értve járjam meg utam. Hittanórára igyekezett. Az egyházi év utolsó hetében,
már készült a következő Krisztus várásra. A várdombi hittanos gyerekek azonban nem kaphatták meg az aznapra tervezett hittanóra anyagát, mert ezen a délutánon véget ért Sebestyén Ferenc áldozópap életének adventje. A szabályosan, nyugodt tempóban haladó Trabant felé, a szembe jövő forgalomból szabálytalanul előzve száguldó Zsiguli közeledett. Frontális ütközés és a halálos karamból kioltott 30 évesen nem egy pislákoló mécsest, hanem egy lobogó fáklyát. Kit vesztettünk el ebben a számunkra oly tragikus órában? Ki volt ez a lánglelkű egyéniség? Mi volt benne, ami még halála után is vonzó és lelkesítő számunkra? Aki olyan fényt gyújtott, hogy sugarai még sokáig elérnek. A fiatal papi generáció egyik legkiválóbb egyénisége volt. 1954. november 6-án született a Tolna megyei Kakasdon. Bukovinai székely család gyermekeként magában hordozta a székely nép szívós küzdeni tudását. Mély és meleg tekintete, mosolygós arca megszólíthatóságról, ember és Isten iránti őszinte nyitottságról beszélt. Kemény készfogása a székely ősök szilárdságát, egyházhoz és nemzethez való hűségét, következetességét hordozta és adta tovább. Mindenkinek mindenelettem életet élt. Az egyházi év ötször teljesedett rövid papi életében. Ez alatt Mágocson és Bátaszéken működött, a hagyományos lelkipásztori kereteket frissítette fel, mozgalmat csinálva a kereszténységből a szó nemes értelmében. Egyszerűséggel, alázattal, a múlt vallásos és nemzeti értékeit őrizve, ráalapítva, az újból kiragadva a maradandó értékű. Istenre figyelő lélekkel igyekezett építeni a jövő egyházát. Áldott szülői háztól kapott indítás. Megnyilatkozásaiban hálás szívvel emlegette korán elhalt édesapja imádságos életét, aki Isten nevében kezdte és fejezte be fáradtságos napjait. Édesanyja hitre, Isten szeretetére, a Szent Szűz tiszteletére, szorgalmas és becsületes munkára nevelte. Nagymamáját, mint első hitoktatóját emlegette. Istent kereste és találta meg a csillogó szemű gyermekekben. Őt értette meg a fiatalokkal bizonytalan útkereséseikben. Jézusi bölcsességgel lelkesítette a megfáradt öregeket, vigasztalta a szenvedőket. Ragyogó lobogásban égett a rábízottakért, megosztva velük örömet és bánatot.
szagszavú határozottságára alvó falvak ébredtek és indultak el, hagyományos vallásosságukból a személyes, hitre alapozott, egyházat magukénak érző vallásosság felé. Nem válogatott a munkában. A kaszát épp oly lelkesedéssel és hozzáértő kézzel fogta, mint a főzőkanalat. Vagy mint a kömüves szerszámokat. És példája gyermekeket, fiatalokat, de időseket is megmozgatott. Templom renoválásra, filiai kápolnák helyreállítására. Nyílt tekintetű és mosolygós jelenlétével meleget sugárzott a püspök Szent Lászlói nővérek felé. És Kakasdi földiei felé. Egész létével neki feszült a papi munkának, de mégis megmaradt imádságos embernek, paptestvérnek, testvérnek a vér szerinti testvéreknek, fiúnak az özvegy édesanyja számára ragyogó tisztaságban. Ragyogóan tiszta papi élete példa lehet oltár testvérei számára. Értelmesnek látta papi életét, és örömét lelte benne. Nézzünk most pillanatképeket ebből a rövidsége ellenére is nagyon gazdag papi életből. A papszentelés, akikkel együtt indult. A Scola Batasiensis minisztránsai között. A nagyvárosi ifjúsági találkozó után a visegrádi átkelő kompon együtt Lékai bíboros atyával. Autós túrák egyes kockái.
Előkészület a Szent Ferenc kápolnánál mondott szentmiséhez. Együtt a legkisebbekkel. Nem szerette a fényképezték. Ha ezt észrevette, mindig igyekezett elfordulni. Ez ellen a róla szóló összeállítás ellen is bizonyára tiltakozna. De mégis el kellett készíteni, emlékezve rá, imádkozva hozzá. Váljon ez hitünkben való épülésünkre, és közvetítsen kegyelmeket mindenki számára, aki nézi és hallgatja ezt az összeállítást. Nagyon szerette a liturgiát. Sokáig fogjuk emlegetni a szépen megrendezett pásztorjátékokat, Mikulás ünnepségeket, anyák napi szentmiséket. A magyar szentek, Szent István, Szent Imre, Szent Gellért, Szenté avatásának 900 éves évfordulójára rendezett szentmiséjét. Vagy a rendkívüli szent év megnyitásakor mondott szentmisét. Vibrált körülötte a levegő. Csoportjaival egyszer a zengő csúcsára kapaszkodott hangos vidámsággal. Máskor az országot, vagy édes Erdély útjait, falvait, hegyeit járta. Nem volt vallásos ügy, emberi szükség és igény, amely ne érdekelte volna őt, és amelynek szolgálatából kivonta volna magát. Honnét volt ideje és energiája mindenre? Az intenzív lelki élet volt az, amiből táplálkozott. Napi imáin kívül lelki gyakorlatos jó feltételei állandóan ellenőrzött megvalósítása volt az, ami előre vitte. Magasra állította a maga számára a követendő mércét, és hűségesen követte is a kitűzött életideált. Az Isten ország földön túli tüzel lelkesítette.
Mert Krisztussal szoros egységben élt, tiszta szívű papként, tudott tanúságot tenni az általa megtalált Istenről, aki kegyelmével segítette, hogy megmutassa nekünk az élő Krisztust. Jósága Isten dicséret volt, amely Isten felé emelte azokat, akik kapcsolatba kerültek vele. Nem szolgált két úrnak, gerincesen kiállt mindig az Isten ügye mellett és a lelkek üdve mellett. Megkapta a látás és a hallás kegyelmét, és azt nem csak megőrizte, de lángoló ajkakkal átadva kamatoztatta. Szentbeszédeivel megmozgatta és felrázta a lanyha szíveket. Nagy szó a találkozás. Minden nap az ember összefut emberekkel. Köszönünk egymásnak, kérdezzük egymást, hogy élünk, de igazság szerint nem mondhatjuk rá, hogy ezek találkozások. Bizonyára mindegyikünknek az életében volt már igazi találkozás, amikor olyan emberrel találkoztam össze, amikor kiönthettem a szívemet, elmondhattam neki magamat, elmondhattam belső életemet, problémáimat, örömeimet, és éreztem azt, hogy ez a kitárnyékozás egy új életnek a forrása. Ha így áll az ember és ember között a találkozás, és ilyen ritka és ilyen nehéz, akkor azt kell mondanunk, hogy az Istennel való találkozás pillanata egy ünnepélyes pillanat. És azt is kell mondanunk, hogy nagyon nehéz ez is. Isten most akar találkozni velünk. Testvérek, akármennyire is láthatatlan a bűn, és sokszor megmagyarázzuk, hogy nincs bűn, de mégis érezzük a valóságát az életünkben, a világunkban, tudunk el azt, hogy ennek a bűnnek, ami reális valósága mi világunkban, ennek reális következményei is vannak a mi életünkben. Milyen következményei lehetnek a bűnnek? Az, hogy az ember a világot, a világ mindenségét értelmetlennek látja. Nem tud mit kezdeni a világgal. Testvérek, hogyha az ember egy kicsit belenéz a mi világunk, amikor szinte itt van a fejünk fölött az atomkatasztrófa, amikor a világnak különféle sarkai ropognak a fegyverek, és égnek városok, és embereknek a száz ezreinek kell elmenekülni idegenbe, és sátorba laknak, és anyát, apát elveszítenek. Látjuk azt, hogy az emberiség nem tud mit kezdeni a világgal, pedig itt a nagy lehetőség. Azt olvassuk a Bibliában, hogy Isten az embernek adta a földet, és azt mondta, hogy aknázd ki, hajd uralmad alá, éljél vele, hogy boldog lehessünk. De az ember elveszítette, vagy legalábbis nem ismeri, nem tartja be azokat az utasításokat, amelyek igazán megmutatják nekünk, hogy hogyan kell a világgal élnünk, úgy, hogy az célszerű legyen, úgy, hogy az tényleg az embernek a boldogulását eredményezze. Ez az egyik következménye a bűnnek. A másik következménye az, hogy az ember leértékeli az életét. Mit jelent ez, hogy leértékeljük az életünket, az apró cselekedeteinket, amelyek igazán meleggé, szépé tudnák tenni az emberi kapcsolatainkat? Csak egy példát mondok erre. Gondoljunk arra, hogy a mai édesapák, szülők mennyire azon vannak, hogy gyermekeiknek mindent megadjanak. Hifitornyot vesz neki, magnót vesz neki, talán már autót kap érettségire. De nem tud leülni vele a fotelba, vagy talán a szőnyeg szélére, és nem tud vele igazán elbeszélgetni. Nincs rá időm, ez nem fontos. Leértékeljük a cselekedeteinket, pedig ezek az igazán fontosak. És az ember, amikor egy-egy ilyen kis cselekedetet leértékel, és azt mondja, nem fontos, akkor egyszer csak azt veszi el észre, hogy minden kicsúszott a kezéből, minden értelmetlen lesz, most már semmi sem fontos, és egyszer csak oda eljut, ahová eljut sok kortársunk itt Magyarországon is. Érdemes egyáltalán élni? Hát így nem érdemes. Mi az orvosság erre? Az, hogy az ember ezeket a cselekedeteket, amiket leértéket, felértékeljük. Az, hogy tudok a másikhoz egy baráti szóval szólni. Az, hogy a hitves társamhoz
tudok vinni egy szegfűszálat, amikor házassági évfordulunkban vagy névnapunkban, és oda megyek is, és azt mondom neki, hogy most megint megújítom azt, amit egyszer ott az oltárnál tettünk, én szeretlek téged, és én azt szeretném, és ezt akarom, hogy együtt legyünk boldogok, és csak együtt lehetünk boldogok. És ez a gesztus talán többet ér, mint hogyha kapna ő egy automata, mosógépet, vagy kapna egy gáztüzet, vagy akármit mondom. A cselekedeteinket értékeljük fel, és akkor megváltozik a mi életünk is. Ne lássatok semmi mást, csak a keresztet, mert valaki azért jött, hogy szolgáljon benneteket, valaki azért jött, hogy az életetek életét odaadja, hogy önmagát feláldozza. Valaki egészen szerető módon tudott élni ezen a földön, és ez Jézus Krisztus, ami megváltó. Testvérek, a szeretet jegyében leélt élet nem tűnhet el. Az, aki az életét odaadta, az nem csak a másiknak az emlékezetében kell, hogy megmaradjon, hiszen a hitetlen ember is szinte ezt mondja. Hányszor hallunk temetéseket, vagy látunk a televízióban is halljuk, hogy nem halt meg örökre, emléke fennmarad, a művei fennmaradok. Kevés ez nekünk, több kell nekünk, az ember szívében több van írva. Az Isten tudja ezt nekünk megadni. Isten szeretetének befogadása, testvérek. Ez az élet, és ez a bűnnek az orvossága. Primíciájáról nézzünk képeket. Első szentmiséjén boldogan áldották és dicsérték a jelenlevő Istent az új misés hűségéért, mely hűség végül is oltárhoz segítette kitartó szolgáját. Valóban nagyot művelt rajta Isten hatalmas keze, mert papi hatalommal, küldetéssel és segítő kegyelmével ruházta fel. Ő teljesen magáévá tette Szent Pál figyelmeztetését. Az idő rövid, az üdvösség órája közel van. Mintha érezte volna, hogy e kevés időben neki teljes életet kell megélnie. Ráillenek a Szentírás szavai. Fiatalon ragadta el a halál, mivel kedves volt Isten előtt. Szerette az Isten, és elvitte. Aki korán tökéletes lett, nagy kort ért meg. Kedvét találta lelkében az Úr, ezért sietett kimenteni a romlottság köréből. És pont neki kellett meghalnia. Miért? Miért? Sikolt fel bennünk a kérdés. A kérdések ijesztő sötétjében apró lángok lobbantak fel december 1-én a temetésen, a szülőfaluban. Ahol egyszerre jelen volt a nagypéntek fájdalmas kiáltása, Istenem, Istenem, miért hagytál el engem?
és a húsvéti vigília allelujája. A sűrű decemberi köd eloszlott, és a több ezres tömegre és a ravatalra ráragyogott a nap. Amikor a koporsót lezárták, Krisztus vincitet énekeltek. A gyász énekeket elnyomta az allelujak hangja. Búcsú beszédében a paprokon Sebestyén András e látszólag értelmetlen halálról, mint jelről beszélt, amely egy imádságos, tiszta, áldozatos életre irányítja figyelmünket. Meg kell nyugodnia mindenkinek, de meg kell nyugodnia elsősorban a megtört szívű édesanyának, hiszen ő már akkor lemondott gyermekéről, amikor új miséja napján kilépett a szülői házból. Most, mikor a gyermek áldozata befejeződött, és Isten teljesen magához ölelte lelkét, most legalább akkora próbára teszi a zokogó anya szívét az Isten, mint Ábrahámot, kitől szintén fiát kérte. Négy gyászodban meg kell hallanod, te drága anya, aki így gyermekkel ajándékoztad meg annyi hívő lelkét, meg kell hallnod az Úr Jézus vigasztaló hangját, amit a Naimi özvegynek is mondott. Ne sírj! Mostantól nálam lesz a te szíved is, mert nálam van a kincsed is. Szomorúan kell elmondanom nektek, testvérek, hogy a püspök úr az elhunyt helyett a bátaszéki plébános mellé más segítséget küldeni nem tud, mert kevesen vagyunk, kik fölvesszük a papi köpenyt. Édesapák és imádságos jó édesanyák és ti itt lévő fiatalok, kiknek lelki igényeik vannak, kik méltónak tartjátok magatokat az örök életre, kik féltitek magatokat és gyermekeiteket, kik ismertétek, ahogyan ti neveztétek Feri Tiszit, vegyétek fel mindazt, amit tőle láttatok. Vegyétek fel mindazt, amit hallottatok. Kis minisztránsok, gyerekek, fiatalok, kik most a tisztelendő atyát siratjátok, azzal mutassátok meg, hogy őt komolyan vettétek, hogy olyan bátrak lesztek, mint ő volt. Le tudod mondani a kis családi élet örömeiről, csak azért, hogy szolgálja az Isten nagy családját. Bátran hozzátok meg ezt a döntést, szülők és fiatalok. Segítsétek egymás között azokat, akik úgy vélik, hogy a jó Isten papnak hívja őket, és ne akadályozzátok. E drága pap emlékét igazából csak így őrizhetitek meg. De most imádkozzunk tovább Ferenc tisztelendő lelkét, s vezessük imával az Isten elé. Kérjük a szűzanyát, a papoknak különösen égi anyját, ölelje át szent fia hűséges szolgájának lelkét, és karján vezesse be a mennybe, hogy szemei, melyek becsukódtak a világ nézésére, nyíljanak meg az örök világosság fényére. Szívének jósága, mely örök mosolyként ül tiszta arcán, most olvadjon bele Jézus végtelenül jó és irgalmas szívének boldogságában. Köszönthess Ferencke, mert ez volt a neved Pakasdon. Köszönthess Ferencke Jézus most szemtől szembe. Dicsértessék a Jézus Krisztus, felelje rá neked, égi édesanyád, az ég összes lakója, a boldogító mindörökké. Amen. A temetést Cserháti József püspökatya végezte, aki 5 évvel ezelőtt pappá szentelte őt.
Búcsú imájában így imádkozott. Ferenc testvér, te nagyon szeretted az Isten. Te hittél a meghívásában, hittél a saját áldozatodban, te hittél a lelki aratás ígéretében, és mégis művedet befejezetlenül itt kellett hagynod másoknak, hogy az öröki valóságba való hívásodat is elfogadja. Miért, uram? Nem tudunk erre más választ adni, mint hogy előtted ifjú papod lelke éretté lett, és learadtad őt az örök mennyei csűrök számára. Miért, uram, kérdezzük újból és újból? Mert te korai halálról egy ifjú pap halálából tanítani akarsz bennünket, hogy testvérként kövessünk azon az úton, amelyet nekünk mutatott. Ez a halál, ha így nézzük-e halált, akkor nem volt hiába való. Ha ettől az órától kezdve mi mások leszünk, Isten akarata szerinti emberek, ahogyan te Ferenc testvérünk tanítottad és mindig mondtad, a kemény, következetes, de dicsőséges Krisztus követés útján, amelynek középpontjában és végpontjában a kereszt áll, Krisztus keresztje, amelyben egyedül lehet megváltásunk. Urunk, mi hiszünk abban, hogy lesújtok a kezed egyúttal felemelő kezed. Ha egy jó pap elvesztésével büntettél bennünket, akkor méltók hozzá csak úgy lehetünk, ha tanításodat elfogadjuk. A fájdalom ezen órájától kezdve igazabb keresztények és igazabb emberek leszünk, akik arra rendeltettünk, hogy egymással jó tevényt, elnyerjük a közös haza békéjét és örömét. Te már ott élsz, és állsz az öröki valóságban láthatatlanul. De biztosan mondhatjuk, érezni fogjuk onnan is őrködésedet, mosolygó arcod, biztató jelenlétét, szemed erősítő fényét. Te már ott élsz az örökké valóságban. Bizton mondhatjuk, érezni fogjuk onnan is örködésedet, mosolygó arcod biztató jelenlétét, szemed erősítő fényét. És valóban, talán az általa kieszközölt égi segítség, talán példája nyomán reményünk lehet, ennek jeleit már látjuk, arra, hogy lépnek nyomába fiatalok, akiknek a példa rokonszenves, vonzó és követésre méltó. A bátaszéki szkóla énekesei a sírnál. A bátaszéki kántorképzős növendékek zarándoklása szeretett hit tanárjuk és lelki vezetőjük sírjához. Mi, akik ismertük őt, és akik most a diaképek segítségével elmélkedtünk róla, tudjuk, hogy tartóra emelt gyertyaláng volt. Kérjük az Istent, hogy az általa kapott fényt tovább sugározzuk.
ez, ami tőle kapott boldog örökségünk. És vegyük nagyon komolyan a papi hivatásokért való imádkozásunk kötelességét, mert sok ilyen papra van szüksége a magyar egyháznak. Mi érezzük és tudjuk, hogy köztünk vagy. Vedd fel imáinkat, és vidd el az Isten trónusa elé.